A Haligari alatt te sportoltál ugyanúgy? Készültem versenyre, az olimpiára megint. Barcelona olimpiára. Nagyon jó ment a birkózás. És akkor készült a Farkas Peti is, a Komár, minden, és akkor elkezdtünk edzni, és mondták, hogy hát miért nem indulok én is, hát újra verseny. És akkor elkezdtem versenyezni, és akkor megvertem az előző évi világbajnokot, 12 év utánról beszélünk. A itthoni magyar bajnokot. Ez a kickbox után volt? Ez a kickbox után volt. És akkor kétszer akkor a itthoni magyar válogatott, aki már kétszer VB ezüstérmes volt, azt is legyőztem, és akkor életem a válogatott. Megnyertem a magyart is. De hát kint ez nagyon lett. De bántam, mert bementünk edzőtáborba, és edzőtáborban nem volt ellenfelem. Meg ez egy bonyolult dolog volt. És de ott a kickboxot és a birkózást őt összedte? Tehát ott bármit lehetett? A Pankrációban? Aha. Ott igen. MMA-ban bármit? MMA-ban bármi lehet. És ezeket soha nem ütöttek ki? Nem. Hát a kickboxban veretlenül hagytam abba, ebéd-vébéd nyertem, és atya, a világkupát is abba hagytam. Na. De életedben nem vertek még meg? De hogy nem. Most például 2014-ben MMA-ban 57-es voltam, harmadik lettem, de hát akkor 39-6 fokos házam volt, és tüdőgyulladásom volt. De tényleg. És úgy elindultál? Hát el. Nem mondod komolyan. De nem tudtam, hogy ilyen, tehát ott lettem rosszul igazából, de aztán kiderült, hogy gyulladásom volt. És úgy végig csináltad? Hát úgy, igen, hanem az orosztopontozás, akik adtam, be volt fogva már, és így szétnyílt a kezem. Atya, Úristen. Hát az ilyen.